Hát akkor, kedves barátaim, csapjunk vele, és ígérem, hogy nem leszek tényesen hosszú, csak úgy közepesen és átlagosan. És még egy dolgot megígérhetek nektek, hogy nem próbálok magasztos dolgokról beszélni. Tehát a jeles kolorista, akinek a felület megmunkálásával pontosan tükröződik a hagyományi tisztelet, de ugyanakkor pedig a neo-avantgardot követő időszak és a posztmodern, sőt a posztmodern világ, szóval ilyeneket egyáltalán nem fogok mondani. Bár lehet, hogy van közöttetek, akit mélységesen foglalkoztatna, hogy Szabó István művészetének a művészettörténetben való pozícionálása az én fejemben hogyan zajlik. Nyilvánvalóan az is probléma, hogy a művésznek él és körülbelül tartózkodik. Tehát a művészettörténet aranykönyvébe való beiktatását azt nem kellene elkapkodni, mert még annyi mindent csinálhat. Jót, rosszat. Nem tudjuk. Mindenesetre ez egy nagy öröm, hogy végre újra dolgozott egy lehelekig. Mindenki azzal cseszegelte, hogy most már kéne egy kicsit dolgozni, meg nem kellene teljesen kivonulni a képzőművészet szent csarnokaiból, mert hát, ha nem is tudjátok, akkor most leleplezem, ugye a kiváló művészet, itt mindenféle szakban projekteken dolgozunk, hogy hogyan kell mindenféle installációkat, díszleteket, reklámkampányokat tető alá hozni, ami egyébként nem egy érdektelen meló, félreértés ne essék, meg ezek barbajú beszélgetések, ezek mindig konstrukciókról szólnak, de hát közben ördögilyen nehéz táblaképeket festeni, meg drótot hajtogatni. Úgyhogy én a magam részéről magát azt a tényt, hogy Szabó István művei sorakoznak előttetek, és 2008-as művek is, azt nagyon fontosnak tartom, mert ez nekem úgy valahogy azt jelzi, hogy hamarosan aztán újabb kiállítások lesznek, és talán rákap a dolog ízére, hogy összegyűlik egy ekkora csapat, meg kiáll egy kopasz ember, de hogy az jó. Azért jó, mert ilyenkor a művésznek van egy csöndes érzése, hogy talán többen vannak a barátai, mint az ellenség. Na, úgyhogy én úgy döntöttem, hogy a világ legegyszerűbb dolgával próbálkozom. A képeket ti fogjátok felderíteni, akár értetek a kortárs művészethez, akár sem. És én egy pár dolgot úgy bevillantok nektek, amire érdemes odafigyelni. Mert teljesen világos számomra, hogy a vernisszázs, a kiállítás megnyitó az arról szól, hogy összeverültük a csapat, de csak úgy mellékesen művek is szoktak lenni, és nagyon megtisztelnétek a művész, meg engem is, hogyha néhány percet ezeknek az alkotásoknak szentelnék el. Az első gondolat az az, hogy Szabó István egy végtelen korszerűtlen művész, mert nem érintette még meg a wireless, a drót nélküliség eszméje. Na most ez világos, hogy milyen poén volt, mert oda néztetek, és az egyik nagyon jellegzetes motívumát, a madarat látjátok, aminek egy drót kompozíció. A helyzet azonban ennél rafináltabb. A művész azt szokta mondani, hogy az ő alkotásait a vonalak tartják össze, de ez nem egészen pontos, a drótok tartják össze. Ezek nem valóságos drótok, hanem látható, sejthető drótok, amelyek behálózzák, átfonják Szabó István képeinek a világát. Egy új kép jelenik meg, új figurák, új motívumok és új jelentések. Ha megnézed a képet egészében, van egy benyomásod, de ha közelebb lépsz, és elkezded ezeket a fura kis bekeretezett, majdnem hollásszerűen odavigyeztetett részeket nézni, akkor egyszerre csak megjelenik benne egy épület. Valaminek a részlete. Figurák bukkannak elő. Szóval azt mondhatnám a fotográfia szakkifejezésével, hogy zoomoljatok bele a képbe. Szóval húzzátok be a gumi-optikát rendesen, menjetek oda és kezdjétek el vizsgálni, hogy milyen kis törmelékekből, töredékekből rakódik össze ez a világ. A hátam mögött van a három nagy alkotás, maga a tér ugye kínálta ezt a fajta kiállítási struktúrát, ahol ráadásul három különböző irányt látott, de Szabó István vonulatai közül három nagyon fontosak.
Ugye az egyik a drót, és meg kell, hogy mondjam, én a drótvonulatot nagyon fontosnak tartom. Nem azért, mert úgy tudnám, hogy mi folyik ebben a drótban, vagy áram, jel, vagy az ördög tudja micsoda, hanem azért, mert kiderült, és számotokra is kiderülhetett, hogy a drót az egy érzékeny anyag tud lenni. Tehát az a fajta retro, amikor felidézzük ezeket a heggesztett bumszli drótokat a 60-as évek boldog végéről, ugye mindig van egy olyan érzésed, hogy a drót az otthonos gicsvilága. És aztán egyszerűen csak rájössz, hogy a drót az ilyen fura csipkéket tud létrehozni. Hogy a drótban elrejteznek mindenféle furcsa, hát olykor talán nem is egészen szalonképes ábrák, de hát majd meglátjuk, mert nem akarok semmiképpen az egybegyűjteket arra visszazni, hogy kizárólag biztonságokat keresgéljenek szabadság alkotásnak. De ezek a finom sejtések és általánosok ott bújtanak ezekben a kompozíciókban. A középső kép megint csak egy olyan fajta mű, hogy most ott állt, és azt mondja, hát ez úgy nagyon rendben, vagy nagyon jó kis színes felület, figyelj, anyukám, el tudnám képzelni a nappaliban. Menjetek közeled, és kiderül majd, hogy ezekben a négyzetekben kis jelképek, töredékek bújnak meg. Furcsa módon egy olyan fajta világ, amelyet az alkotó közvetlenül a maga környezetéből szedegett össze, például a számítógép monitoráról, mert közelről ki fog derülni, hogy ez azoknak a jeleknek a mátrixa, amelyekkel ti is naponta dolgoztok, de távolról olyan, mintha egy ilyen dekoratív, színes konstrukciót látnátok pusztán, tehát aki nem megy közel, sajnos ebből kimarad. És aztán van egy harmadik vonulat, valószínűleg észrevettétek, hogy itt egy szimmetrikus építkezés zajlik, tehát ez a madár, ez megjelenik táblakép formájában is, tehát maga a forma, amely egyébként szeretném megjegyezni, Szabó István egyéb alkotásán is visszatér. Tehát ez a háló, mint szárny, mint raster, mint drótháló, mint valami, amivel a világot meg lehet ragadni, meg lehet fogni, ez állandóan visszatér. Most itt viszont egy másik gondolat is kezd belépni, és bár mondtam, hogy ilyeneket nem fog megmondani nektek, de azért nézzétek meg, hogy a felületet hogyan alakítja ki. Mert megint csak csöndesen azt mondom, hogy nem egyszerűen a központi formára kell figyelnetek, hanem a háttér szín megoldásaira. Figyeljetek föl arra, hogy ezek a furcsa átlapolások milyen színeket teremtenek. Vegyétek észre, hogy az arany hogyan csillan meg ebben a kompozícióban. Mert félreértés ne essék, egy műalkotás nem attól műalkotás, hogy hát kinevezzük műalkotásnak, hanem ott van benne a megcsináltság. Ott van benne az a fajta kézművesség, a petecs, a szösz, a macera, a cseszegetés, amitől egy alkotás végül is teljes, kerek és egész lesz. Vagy ha már azt mondtam, hogy felület, de ezt a két képet kizárólag közelről fogjátok majd megérezni. Mint hogy a kis hajónál is, akkor jön be igazán ennek a képnek a hatása és az élménye, ha meglátjátok, hogy ez egy ilyen rusztikus, érdes felület, ahol a festék maga egy domborzati térképet hoz létre, tehát ilyen kis bizarr fény-árnyék játékok zajlanak a képen belül, ott, ahol mélyebb vagy magasabb felületek jönnek. Szóval, nézzétek, én azt mondom nektek, hogy semmi ámítat, meg ne vágjatok szenteskedőképpen az Isten, nem a művészet szent terve, hanem menjetek közel a képekhez. Kóstoljatok bele, próbáljatok megfejteni őket, amit felfedeztek ezeken a képeken, az a tiétek. És én ebben az ügyben magyarázkodni nem szeretnék. Úgyhogy szíveskedjetek birtokba venni a kiállítást, és a kiállítást ezzel ünnepélyesen megnyitottnak tekintek. Szabó István művész úr pedig, aki hátul fecseg, legmélyebb gratulációimat, szíveskedjetek tovább!